Egész jó volt, első futamon nem mentünk valami jól, aztán sikerült 2:10 belül itt mennünk, úgyhogy az aranycsoport biztosan megvan. Reméljük jöttünk fel egy pár helyet. Szél is elég jó volt, úgyhogy minden klappolt. Hajó jól ment, a görög, aki harmadik helyen áll, ahhoz képest ott mentünk vele végig, úgy sok 2 futamba, és egész jó sebességünk volt, úgyhogy azzal se volt probléma. Az első futamot elrontottuk, mert rosszul rajtoltunk, úgyhogy szerintem most ezüstcsoportba kerültünk. Az utolsó 2 futamba sikerült loopba jól elrajtolnunk, és utána mentünk a mezőny elejével. Mi a titok? A rajd. Hát véget ért a kvalifikáció, minden 6 futamot megtartották. Igazából a 4 hajóból egy jutott be az aranycsoportba, a másik 3 pedig az ezüstbe került. Ma azért jobb volt a helyzet, tehát szinte mindenki tudott jó futamokat produkálni. Készülünk a döntőre, új verseny kezdődik, 9 futam, úgyhogy még bármi lehetséges. Meg kell nyerni az ezüstcsoportot, ha oda kerültünk. Ez a cél. Ja, egy kis lazítás, sokáig alvás, aztán egy filmnézés, aztán lehet, hogy bemegyünk a városba.